És tök jól játszanak. Gyere ide, Márka. Hozd el azt a botot. Hívjad a Roger, fiam. Gyere. Gyere ide a vízbe, mert be tudsz menni a vízbe. Hogy legyen egy olyan. Gyere. De menjél be a vízbe, ha is. Tomás, figyelj. Oké, ugyanaz is. Ez még életben volt. Menj már innen, fiam! Gyere ide, gyere. Olyan, hát is ide hoztad a kutyát. Rubi. Fiam, vidd vissza a kutyát! Hívd el! Rubi. Menj be, hogy hívják, szerezőt? Vagy a bocsukkal. Gyere! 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 Jó van, tényleg.